Sziasztok! Újra csak itt vagyok, jöttem hozzátok megint egy Avonos unboxing videóval, úgyhogy lássuk is, hogy mi volt benne. Elsősorban mutatom az ilyen... Jött egy ilyen kis mintacsomagom, ezt így mutatom benne, hát ebben van mindenféle rúzs, parfüm, amit látjátok, testápoló, és úgy látom, egy ilyen szemceruza, egy teljes termék. Ezt szoktam venni ugye utánpótlásnak, hogy tudjak annak adni, aki szeretne, de én általában mindenkinek szoktam adni, úgyhogy az ilyen utánpótlás, tehát ilyen mintacsomag. Aztán mivel is kezdjük? Kezdjük mondjuk a pontszerzőmmel, ugye aki tudja, van pontgyűjtőnk is, és abból most két terméket váltottam be egyelőre, még sok mindent kinéztem. Az egyik ez ilyen arcpermet, ilyen energizáló, de mindjárt mutatom, ez a Focus magazinunkban találhatjátok, és mutatom is a 29. oldalon, itt őt. Ez most 949 forint, kínai zöld tea kivonat, korán reggel feldobja a hangulatodat, energizálja az érzékeidet, segít, hogy frissnek és jókedvűnek érezd magad, hidratál és felfrissít. Tehát ő lenne, és mondom, őt a pontgyűjtőbe váltottam be. Szintén a pontgyűjtőbe váltottam be egy ilyen kis cukiságos, color trendes kis lipszet, ajakbalzsamot, hát ez ugye kifogyhatatlan nekem a táskámban, a kabátzsebemben mindenütt van. Őt is a Focus magazin 33. oldalán találhatjátok, bár itt most egy zöld van. Ajakbalzsam 459 forint, ez mondjuk itt egy almás, ez pedig szerintem, hát nem látom rajta jól, de szerintem ez ilyen narancsosnak gondolom, mivel hogy ilyen sárga. Na, mindegy, ez is pontgyűjtős volt. De ha már itt vagyok a Focus magazinnál, akkor ugye megrendeltem a legújabb C-vitaminos termékünket, ami nem más, mint a ragyogás fokozó szemkörnyék ápoló. Ezt az utolsó oldalon, 55. oldalon találhatjátok. Ez így néz ki, egy kis dobozba. Mivel, hogy megvan a szett, meg hát ugye, hogy kipróbáljam az újdonságokat, ezért megrendeltem magamnak, de ezt tudjátok fényvédővel is megrendelni, vagy pedig a C-vitaminos ragyogás fokozó szérumunkkal. Ugye C-vitamin komplex, antioxidásokat tartalmaz, és segíti a szem alatti sötét karikákat. Halványító technológiával van, klinikailag tesztelt, úgyhogy ezt rendeltem, majd be fogok számolni róla, vagy csinálok róla egy ilyen videót, még nem tudom. Na de aztán haladjunk is tovább. Mindjárt mutatom nektek. Volt egy kedves vevő, aki rendelte a katalógusunk 167. oldalán ezt az úgymond gyümölcsös kényeztetés szettet, ez így néz ki. Hoppá, le is ejtettem az ajakbalzsamot, ez így néz ki. Van benne ugye egy havfürdő, van benne egy tusfürdő, milyen gyönyörű kis színe van benne egy testpermet, egy kézkrém, és van. Ez így néz ki. És őt a 167. oldalon találjátok itt. És ez ugye úgy van, hogyha bármilyen más terméket vásárolsz a katalógusból, akkor ez a szettiéd lehet 3999 forintért, tehát tartalmazza a hidratáló ajakbalzsamot, a kézkrémet gránátalma kivonattal, a tusfürdőt, a havfürdőt és a testpermetet. Ez lett volna az egyik, ami benne volt. És akkor, hogy áttérjünk, ugye sokan tudjátok, hogy vannak ugye emblémás termékeink, aminek a teljes összege az adomány alapunkba kerül,
és én nincs olyan, hogy egy katalógusból ne rendeljek valamit, de erre kettőre nagyon fájt már a fogam. Ezeket a termékeket, hogyha ti is szeretnétek hozzájárulni ehhez, vagy segíteni, mert hát segíteni adni jó, a 190. és a 191. oldalon találjátok ezeket a termékeket, és én ezt a kettőt rendeltem meg. Már nagyon régóta kinéztem, de amikor mindig meg akartam rendelni, akkor sosem volt. Úgyhogy ezt mutatom most meg nektek. Hát ugye a kis kozmetikai táskánk az így néz ki. Ezt ki is bontom nektek, mert hát ugye a saját részre rendeltem. Én nagyon szeretem ezeket a termékeket, és nekem jó érzés, hogy én is, ha nem is sokkal, de egy kicsivel hozzájárulok ezekhez a dolgokhoz. Tehát ez így néz ki. És akkor ez, itt van egy kis embléma is, olyan kis cuki. Ilyen belülről, tehát jó nagy, és én ezt nagyon szeretettel és ránézek, mosollyal fogom tudni használni, mert tudom, hogy mit jelképez számomra. És nézzétek meg, milyen gyönyörű kis dobozba jön ugye a karlánc, a karkötő, és nézzétek, milyen szép pink szín, az én kedvenc színem. Úgyhogy ezt majd felvéve is majd be fogom nektek fotózni, és berakom majd ide a csoportba. Úgyhogy ez jött meg. Mondom még egyszer, a katalógus 190. és 191. oldalán találhatjátok az emblémás termékeket, hogyha ti is szeretnétek egy ilyet és hozzájárulni. Ezt mutattam. Azt mutatta. Jaj, nem mutattam, várjatok még. Nem mutattam még egyet. Mégpedig ezt is a Focus magazin legutolsó oldalán találjátok. Ez egy ilyen szett, és ugye ezzel együtt volt így együtt ez a kis C-vitamin szám környékápoló, ez pedig ugye body lotion, tehát testápoló, ez pedig a Tropical Fruits kézkrém hozzá mindenképpen, bőrsimító kézkrém trópusi gyümölcsökkel, és bőrsimító testápoló, szintén trópusi gyümölcsökkel, és ezt most meg is szagizom. Nagyon jó illata van, úgyhogy ezt is ajánlom, hoppá, próbáljátok ki. Ez, és akkor mutatom még a következőt, amit szintén egy kedves vásárló vett, annak mondjuk az egyik része nem jött meg, de az következő rendeléssel már benne lesz, mert láttam. Ez pedig a férfiaknál ugye közkedvelt Blue kis szettünk, ugye ez a golyós dezodor, ez a parfüm, és még hiányzik hozzá a spréje, ami meg fog jönni, és ezt is mutatom nektek, ugye karácsonyos kiváló szett, és ezt tényleg nagyon sokan szeretik még a mai napig is. A 21. oldalon találjátok itt alul ezt a kis szettet, és a szett értéke 4999 forint, és ugye, hogyha van ingyenes törzszámod, vagy törzszámmal rendelkezzél, ezekben az árából még lejön ott a 10, 15, 20, akár 25, vagy akár 35%-od is. Úgyhogy köszönöm, hogy velem tartottatok, és találkozunk a következő videóban. Ha bárkinek bármi kérdése van, bármiben tudok segíteni, akkor keressetek. Sziasztok!